Anya, miattad elkentem a lakkomat. Hamburger van. Van. Milyen legyen? Gombás van? Van. Akkor gombásod. Elmegyünk vadászni. Egy jó sátor. Gomba kínai? Szeretni a barátod? Igen. Nem. Hogy is hívják, Betty? Akkor nem kell. Csoki. Miért? Konzervvíze van. Ez nem konzerv, ez üveg. Akkor üvegíze nem kell. Inkább kérek egy hotdogot. Anyával egy idős. Jó. Ketchup vagy mustár? Mustár. De aztán nehogy elöntözze benne az egészet. Csak úgy szépen módjával. Akkor most sokáig el leszel? Erre rámegyek, Jolikám, meglövök. Ekkora bikát lövök. Ekkora bikát. Az sok. Az sok lesz. Inkább ketchuposat kérek. Ásványvíze van? Van. Szénsavmentes? Akkor szénsavast. Hány bubisat? Tessék? Hát van 1 bubis, 5 bubis, meg 10 bubis. Komolyan? Az 1 bubis az kicsit drágább, mert hát abból ki kellett szednem a többi bubit. Komolyan? Itt van hátul a bubiskanál. Svájci. Mi ez? Hami. Ezt én nem eszem meg. Dehogy nem. Nem. De bizony. Hát de nem. De igen. Kérem a panaszkönyvet. Nincsen. Olyan nincs, hogy nincs. Akkor van. Hol? Dacsiba. Na, edd meg. Edd meg, ha ilyes, hogy edd meg, bazd meg. Nem. De. Tisztelettel, Oszi bátyám. Na, séta. Hogy húzzál haza, aztán főzessi anyáddal, kisköcsök. A hímek vaskos és felfelé meredő farkukkal közelednek ilyenkor a magukat kellető nőstények felé. Különös és megejtően szép az a folyamat, amelynek célja, hogy a hím és a nőstény egymásra találjon. Bozontos farkak és Jövök már, hát ne telefonáljál már, bazd meg. a kipattanó bimbók közt. Aha. Hiszen Engem egyszer ennél a büfénél már megaláztak. Nem ismer meg? Pedig már találkoztunk. Igen? Nemrég. Meg rég. Bunikó! Igen, csak sajátos a viszony a társát. Figyelj ide. Nekem nagyon nehéz napom van. Picit mennél hátra? Mondjad, hogy mit akarsz, bazd meg. Szerepe van az aktusnak, amely létrejöhet Hamburger van? Van. Jaj, majdnem elfelejtettem, vega vagyok. Bazd meg. Adjon egy kis tejet. és megejtően szép az a folyamat, Nincs. De van. Nincs. De van. Érték. Tudod, kávéba van, nem hülyébe. Fel foglak jelenteni. Nem EU-s. Mi a faszt akarsz? Ne tegezz. De tegezlek. De nem. De én téged tegezlek, te. Tönkre foglak tenni. Ahhoz te hülye vagy. De megpróbálom. Nem ismersz meg? Nem adod fel, mi? Nem. Nem helyi hülye vagy. De, helyi. Helyi? Na? Így? Várjál csak. Picit hajsát a fejed. Aha. Na, fordulj magadnak jobbra. Várjál. Tárd csak szét a kezed egy picit. Apám, nem hiszem el. Óriási. Óriási. Emeld meg a lábad. Ó, hát ilyen.
Apám! Hát ez a... Hát... Na? Hát fingom nincs.